Egy bukaresti szobrászművész, George Radulescu Gyr megtervezte ezt a szoborcsoportot, történelmi szoborcsoportot, amelynek a központjában Mihály Vitéznek az alakja foglal helyet. A vitézei mellette nagyon hasonló a szoborcsoport Mátyás király kolozsvári szoborcsoportjához. Sokan kérdezik tőlem, hogy mi köze volt Mihály Vitéznek Sepsiszentgyörgyhöz. Sepsiszentgyörgynek különösebben semmi, de a háromszéki korabeli katonákhoz és székely emberekhez nagyon sok, mert akárhol tört be a Havas-alföldre a török vagy a mongol, Mihály Vitéz mindig a háromszék és a csikis székelyeket hívta magával. Erről a helyről sok minden érdekes dolgot lehet látni. Először is az a monumentális épület, ami pontosan szemben látszik, ez a Tamási Áron nevét viselő sepsiszentgyörgyi magyar színháznak az épülete, ami eredetileg városháznak épült, amikor nőtt a városnak a lakosságának a száma, akkor az épületsor végében lévő mai polgármesteri hivatal épületét az egy bérház volt, egy hotel volt. Ez az épületsor bal kezem felől a bazár 1856-ba kezdett épülni, tulajdonképpen árulóháznak nevezték. Nem, hogy árulkodik, hanem alól mind üzletek voltak, bazár, ott árultak. Később barokk épületnek épült, és egy romantikus tornyot terveztek rá, ami az épülettel együtt Sepsiszentgyörgy egyetlen jelképes épülete lett. Az épület homlokán azt írja, hogy Gyárfás Jenő képtár. A legnagyobb székelyfestőknek mindenkinek van itt képe. Folytatásába a megyei tanács épülete, ez a rózsaszínű ház, ez pedig hivatalosan a prefektúra épülete. Ez egy műemlék épület, Sepsiszentgyörgy híres főorvosának volt a családi háza. A kórház a jelenlegi Kovászna megyei sürgősségi kórház felvette a nevét azért, mert a régi kórházat ő építette a régi interbellumba, a régi román világba 1916-tól 1940-ig. Ez a késő klasszicista épület Sepsiszéknek volt a székháza. 1876 előtt háromszék, a mai háromszék, három kicsi adminisztratív egységből állott, székekből. Sepsiszék, Orbai szék, Kézdi szék, és mikor a megyének nevet akartak adni 1876-ban, könnyű volt nevet adni, mert a három székből csináltak háromszék vármegyét. Ez az épület volt a megyeháza, de most tulajdonképpen a megyei könyvtárnak az épülete, ebben van az a díszes, kifestett, modern, 19. század szintjén modernnek mondható terem, ahol a 48-as szabadságharc idején a hadvezetőség összegyűlt, ahol azt tárgyalták, hogy lehet az osztrákok ellen fegyverrel menni, mikor kevesen vagyunk, s fegyverünk sincs, mert egyszer a székelységet lefegyverezték. Nem volt ágyú. És akkor
Egy kis törpe, ügyes, bajuszos ember megjelent a közösségből, aki Gábor Áron volt, és bejelentette itt, hogy lészen ágyú, kitűzöm a célt, és hogyha az első ágyú dördülésem nem talál célba, akkor én fogok elejébe állni az ágyú lövésének. Ezt a parkot 1912-ben kezdte a város telepíteni, beültetni, főleg gesztenyefákkal, még sok megvan belőle, időközben pótolták is, de 1912 előtt ez volt Szentgyörgynek a második piaca. Az első érdekesség, a felső soron Háromszék vármegye legelső és legrégibb megépített kórháza, a Pszichiátriai Intézet. A 19. század közepén építették. A másik érdekesség a Honvéd emlékmű, ott, ahol a két fehér oroszlánt látsz, ennek a két oroszlánnak, amit Bukarestből hoztak, tényleg nyelve nincsen. 1874-ben felállították ezt a Honvéd emlékművet, amit legalább 3-szor lebontottak. Az ide beözönlő ilyen-olyan, erőszakosok ide állították föl Berde Mózest, aki tulajdonképpen Mózsának írta magát, de ügyvéd volt, jogász volt, de Mózesként szerepelt, ahol ez az állé kimegy a színházzal, a Mikó kollégiummal és a színházzal szembe, oda építették meg az országzászló talapzatot 1940. szeptemberében, mikor a Magyar Honvédség bevonult ide Sepsiszentgyörgyre, akkor Gödemesterházi gránitot hoztak a Székelyföldről, Gyergyóból, és abból megépítettek egy hosszú emlékművet. De az 1944. augusztusába, szeptemberébe bevonuló szovjeteknek ide megépítették ezt a szovjet emlékművet. Gyerekek, ugyanabból a Gödemesterházi vulkanikus kőből, amiből állott az országzászló talapzat, megépült a szovjet emlékmű. A hatszögű emlékműn az égvilágon minden szovjet emlék, szovjet köztársaság, a Szovjetuniónak a címere megvolt, a tetejében egy hatalmas piros ötágú csillag, a tetejéből leszerelték az ötágú csillagot, a Székely Mikó Kollégium épület, ami tulajdonképpen Háromszék vármegye igen jeles tanintézete volt, a tanítása református vártemplom 1859-ben kezdődött, utána pedig gróf Mikó Imre segítségével, akit így népies elnevezéssel Erdély Széchenyiének is neveztek. Az épület költségének felét állta az ő egész alakos szobra, itt a sarkon, szembe a Székely Mikó Kollégiummal, melyiknek a nevét viseli, Bocskai Vince szovátai szobrászművésznek a egész alakos szobra. Ez az épület, ami velünk szemben van, ez volt a Háromszék területén letelepedett határőrséget őrző katonaságnak a központja, a stábnak, aki vezér volt. Ezt úgy hívják, hogy a stábális. A homlokára visszatették az osztrák címért. Ahol a katolikus templom áll, nem volt semmi.
mert az ők idejében még a vártemplomban katolikus miséket tartottak. És akkor elhatározták ezek a tisztek, hogy összeadják a pénzüket, és ide építnek egy kis katolikus kápolnát. A végén tornyot is építettek, hogy ebből alakult ki ez a római katolikus templom. Az idők folyamán nagyon sok ideig Szentgyörgyön a katolikusok a reformáció után nem volt ahova menjenek, mert nem volt katolikus templom. Úgyhogy aztán ez lett a legrégebbi katolikus templom. 3 gyönyörű harangja van. Az egyiket hatmázsás Olaszországba öntötték, Udinébe. Gyönyörű hangja van. 2 szobor van. Az egyik Mártonáron római katolikus püspöknek a szobra, a másik pedig túlfelől Szent Istvánnak a szobra, a nagy keresztény királyunknak. A templomon túl egy gyerekpark volt, de nem használják gyerekparknak, és ott van második Rákóczi Ferenc kuruc kapitánynak és fejedelemnek a szobra. Tehát ez mind a 3 itt egymás után van. Egy Harmot István nevű megtervezte nekünk Dávid Ferencnek a szobrát, aki az unitárius egyház megalapítója volt. Az unitáriusoknak nem volt helyük, ahova szobrot állítsanak. Az unitárius püspök szobra, az a templom háta mögött van, 1898-ba meggyilkolták Erzsébet királynőt, Sziszit. És 98-ban Darányi Ignác, Magyarország földművelésügyi minisztere parancsot adott már 1896-ban, hogy ültessenek annyi fát, gyönyörű fát, de a gyermekeket, az iskolásokat vonják be a tanítókkal, hogy legyen ebből egy milleniumi emlékerdő. Szentgyörgynek is volt milleniumi emlékerdője, ül az Őrkőhegy tetején. 2 év múlva Darányi Ignác megint parancsot adott, hogy ott, ahol lehet, ültessenek egy másik erdőt, ami Erzsébet emlékerdő lesz, Sziszi emlékerdő. Na, a szentgyörgyek, mivel fönt a hegyen, az Őrkőn, ugye, ott volt a millennium erdő, Sziszinek viszont az emlék hársait ide ültették el. A római katolikus templomnak a szomszédságában